Üdvözlöm a kedves nézőinket, a Kékpont utcai munkájának a különítményét láthatjátok. Jó magam, Dávid Ferenc és Gyékés Roland, a Tűcsere program koordinátora. A Luisa TV-hez készítjük ezt a picike bevágást. A Ferencvárosi önkormányzattól kaptuk a tippet arra, hogy itt a Haller utcai aluljáróban, majd valaha aluljáróként funkcionált, egy intravénás droghasználó érhet, tehát injekciós droghasználó. Kijöttünk, hogy felkeressük, illetve megtekintsük azt a helyszínt, ahol használ, begyűjtsük a drogszemetet, illetve elhelyezzünk olyan tájékoztató anyagot, amellyel eljuthat majd hozzánk. A helyszínen találtunk 4 vagy 5 injektort, használt injekciós tűket, illetve találtunk kupokokat, és hát jól láthatóan egyfajta, hát nem is shooting gallery, de egy szúróhely üzemel itt, egy rácson túl. Hogyha lenézünk az alsó szintre, akkor lehet látni, hogy itt tulajdonképpen a lépcsőn lefelé menet található ez a helyszín. Ezen a helyszínen valószínűleg egy intravénás droghasználó él. Lemegyek ide alulra, hogy egy picit jobban meg lehessen nézni a helyszínt, és akkor kamerámmal körbe pásztázva megláthatjuk, hogy mi is történt itt. Láthatjuk, hogy életformaszerű használat jelei is vannak. Vártett egy matrac, amin valaki az éjszakáit tölti. Borzasztó, hangsúlyozom, borzasztó, hogy embereknek ilyen körülmények között kell injekciósan droghasználniuk. Ennek mindenképpen véget fogunk vetni, és egy ettől sokkal élhetőbb, sokkal boldogabb világot fogunk felépíteni közösen kollégáinkkal. A Luisa TV bejelentkezését hallottátok innen, Ferencvárosból, a Haller utcából.